Az egyik alapító atyával beszélgetek, hiszen a 30 éves Hoffer suli nem jöhetett volna létre, hogyha ti nem vagytok a Petivel barátok, mert emlékszem annak idején, mikor meglátogatott engem a Panoráma Rádióba, a bécsi sulit elvégezve, szóval képzeld el, csináltam egy dobsulit a Szásával. Na, nagyon ügyeskedj. De gyere, szállj be a kocsiba, aztán nézd meg, és fölhozott, és teljesen el voltam ájulva. És én tudom rólatok, hogy a ti barátságotok legendás, és nagyon-nagyon rég kezdődött már. Erről szeretnélek először kérdezni, hogy és mikor ismerkedtél meg a Petivel. 89 ősze egyébként, most, hogy ide jöttem fölfelé, így ezzel gyorsan végig gondoltam. 1989 őszén ismerkedtünk meg, és már ugye az első pillanattól fogva így de nyilván a zene szeretete, meg a dobolás, és... Hol történt? Szerintem itt, ezen a szent helyen. Ugyanis a Petinek az osztálytársa, a Széchenyibe, ő nekem gyerekkori barátom volt, és gitározott, a Fanci egyébként, Fanár Gábor, lehet, hogy egy-két név majd még így fel fog bukkanni így ebből az ősidőből. Ő hozott fel ide. Így ismerkedtem meg a szintén legendás édesapával, Hoffer Péterrel, és az első pillanattól fogva tényleg mondhatom, hogy baráti közösség alakult ki olyan szinten, hogy még a szülőkkel is. Talán mondhatom is, hogy én nekem édesapám már abban az időben nem élt, és a Peti apukája szinte apám helyett apám volt, úgyhogy de tényleg pillanatok alatt, és az első pillanattól fogva, és hál' Istennek a mai napig is tart. Igen, itt innen indult minden, a barátság is, az iskola is. 94-ben már teljesen határozott elképzelésekkel vágtunk ebbe bele, ami, mint tudjuk, a mai napig tart. Hogyha a Petire gondolok, meg a Hoffer sulira, meg a hangszerboltra, vagy egyáltalán az a közösség, mindig az jut eszembe, hogy ez olyan, mint egy család. Hogy nem csak az, hogy nagyon-nagyon jó barátok vagytok, hanem egymás szüleivel is, hogy nekem ez ilyen nem volt furcsa, mert a mi családunkban is a tegeződés van, de hogy tegezitek egymás szüleit, meg én is most már jó régóta, hogy ilyen elképesztő meghatározó az emberi kapcsolat, ami köztetek működik, és ez így kisugárzik az egész sulinak a hangulatára is. Nyilván ez nem tudatos dolog, meg hogy azon is sokat gondolkodtam, hogy a barátság is, meg a szerelem is nem olyan, mint a mágnesesség, hogy az ellentétes pólusok vonzák egymást, hanem itt inkább az azonos pólusok, egy csomó mindenben azonosan kell gondolkodni, meg azonosan érezni, hogy ti ezt mennyire tartjátok fontosnak, hogy tudatos az, hogy kiket engedtek ebbe, mert ti vagytok a kemény mag, de nyilván az iskolába aztán jöttek még tanárok, tehát ez a válogatásnak egy ilyen szempontja, hogy kivel tudtok emberileg így együttműködni? Elején az nem volt szempont, az mindenképp, ez véletlen, nem véletlen, vagy valahol ezt megírták, ahogy említed, az értékrend az nálunk kettőnknél a Petivel ez biztos meghatározó, illetve valahogy a szüleink is. Ez nem tudom, ez tényleg így lett megírva, így ahogy mondod, tényleg ez egy ilyen barátságon túl már szinte családinak is mondható, bár különböző helyekről jöttünk, de mégis egy pillanat alatt, és ez tényleg így a szülői, ez a mai napig is így van. Együtt sírtok, együtt nevettek. Ez így van, és tényleg mindent együtt élünk meg. Sok kollégánk volt, de hogy kérdésedre válaszoljak, hogy tudatos-e, hogy nem, szerintem abszolút nem tudatos, inkább megérzések vannak. Peti szerint az enyém az jobb. Nem tudom, hogy ez így van-e. Általában bejött egyébként, amit én éreztem, nem is az, hogy gondoltam, hanem úgy éreztem emberekkel kapcsolatban. De ettől függetlenül én úgy gondolom, vagy legalábbis remélem, hogy rám mondjuk nem, mert szerintem kirúgva nem lett senki, hanem egyszerűen másfelé vitt az élet, vagy esetleg bizonyos mindennapos dolgokban nem értettünk egyet, de nem semmiképpen se haraggal történt, meg a Peti sem egy olyan fazon haragtartó, meg én sem szerintem még akkor is, ha néha tudok egyet pöccenni, de hát szerintem az mindenkiben benne van. Áttekintjük a 30 évet, mondjuk 3 évtized az egy meg komoly időintervallum, de hát hogy épült az egész föl, mert Petivel tegnap beszélgetve azt mondta, hogy ne úgy képzeld el, hogy az elején egy iskola, és akkor jöttek a növendékek, hanem egy-két barát jött, és eldobolgattunk, és mutattam nekik, hogy azt mondja, Bécsből hazahoztam iszonyatos mennyiségű kottát, és 9 kötetre redukálta, és hogy ez volt a tananyag, amit elkezdtek oktatni. Ez úgy nézett ki, hogy
ti elkezdtetek el dobolni, és ő mutogatta neked, amiket ő ott tanult, és így pillanatok alatt kialakult az, hogy aztán te is a tanártársa leszel, mert egyre többen jelentkeztek dobolni, vagy hogy fussunk át ezen a folyamaton? Ugye a korai időkben sok időt töltöttünk együtt, zenekaraink és a baráti társaság által. Hát egy brancs volt. Így van. Sorolhatnám a Birkás testvéreket, szegény Bodand és Lukit, Isten nyugtassa. Nagyon sokat beszélgettünk. És egyébként ez a mai napig is így van. Tehát ez egy érdekes dolog, mert például a Petivel mi ketten úgy, hogy egyszerre egy időben csak dobolni, azt szerintem viszonylag kevésszer csináltuk. Viszont rengeteget beszélgettünk. A Peti, amiket ott tanult, egy teljesen más világ nyílt meg előttünk, mint amiben előtte voltunk, vagy szedegettünk össze. Ezt most nem azért mondom, hogy az rossz lett volna, csak hogy ez nagyon más volt, valami nagyon modern, valami nagyon, és ez óriási lendületet adott. Tényleg rengeteget beszélgettünk, bizony egy-két pohár bor mellett is, és itt kint a kertben rengeteget gumilapoztunk, közben rotyogott a gulyás, és innen jött tulajdonképpen minden. Legfőképpen az, hogy valami nagyon modern és nagyon emberközeliben kellene csinálnunk. És egyébként igen, ahogy mondod, hogy először barátoknak mutogáltunk dolgokat, és nem azért, hogy mi kezdtük el reklámozni a gyerekek még egy iskolát, hanem ők jöttek. Furán éreztem magamat, mert úgy éreztem, mintha néhány anyaggal lennék csak túl, vagy tovább, mint az az ember, aki megkért engem, hogy mutassam ezt. Mind az orosz tanárok, akiket átképeztek. Pontosan, igen. Egyértelműen a Peti volt szintekkel, jó sok szinttel mindannyiunk fölött, hozzáteszem szakmai szempontból, de ez nem volt baj, mert ugye nagyon motivált, inspirált, és nagyon sok mindent tanultam tőle, bizony ródolni is mentem neki, nagyon sok szakmabeli emberrel ismerkedtem, és nagyon sokat tanultam ebből is, megmondom hangsúlyozottan a beszélgetésekből, meg nagyon sok zenét hallgattunk, ugye. Igen, és az lett a csapás irány, hogy a Szása, mármint én, a technikai dolgokba menjen bele. Na, itt lett az, hogy a rengeteg beszélgetésen keresztül, meg a tananyagot, amit Peti úgy beszélgetések során megmutogatott, elmesélt, annak én mint az őrültek nekiálltam. Ez 93 és 94 közötti időszak, mert ő már folyamatosan, ahogy tanulta, vagy kapta az anyagot, már így adta is át, és mint az őrültek, tényleg napi 5-6-7-8 órában is képes voltam csak a gumilapon gyúrni. És hát hogy múltak az évek, akkor így már azért nem éreztem én se annyira olyan kellemetlennek, hogy mennyivel vagyok csak előrébb, mint azok az emberek, akiket tanítunk, és amikor már nem csak a barátok vagy a közösség által alakult ki a tanulói csapat, azt tudtuk, hogy ezt nagyon akarjuk. De még az ilyen nagyon puhatolozós volt. De és egyébként most így felfelé jövet, így gondolkodtam rajta, hogy gyorsan végigfuttattam, ami azért nem olyan könnyű, azt a 30 évet, hogy valójában mit sem változott ez a hozzáállás. Tapasztaltabbak lettünk. Hogyha megkérdezné valaki most ebben, de az állapotban, ebben a 30 éves távlatban, vagy nyugodtan meg is kérdezhetnéd akár, hogy az akkori célokat vagy terveket sikerült, mert szoktak ilyeneket kérdezni. Abszolút mértékben, sőt szerintem még túl is szárnyaltuk, és ami a legszebb a dologban, hogy szerintem ugyanolyan motiváltak vagyunk, és még, hát adja Isten, most már kicsit fájós derékkal, vagy pár kilóval nehezebben, de remélem, hogy ha nem is 30, de még jó sok évig tudjuk ezt csinálni. Mikor volt az a minőség és mennyiségi ugrás, amikor a baráti kört kibővítve tényleg iskolává nőtte ki magát a Hoffer-suli? Hiszen elképesztő számú fiatallal foglalkoztatok a 30 év alatt, és hihetetlen mennyiségű zenészt adtatok Sopronnak. Teljesen szájhagyomány útján történt a dolog. Én is már csak úgy kapkodtam a fejemet,
nincs időm másra, hál' Istennek egy olyan bő 15 éve van, amikor tényleg elmondhatom, hogy a 6 éves kortól egészen a 65, azt hiszem, hogy most a 63 a legidősebb hölgy tanítványom, jelen pillanatban mostani állást mondom. Ez egy folyamat. Különböző rendezvényekkel, tehát voltak, talán mondhatom ezeket a rendezvényeket, a Ritmus Fesztivál, vagy a Roland Connectek, vagy a Sokan zenélek. Az már olyan szintű reklám volt, ezt most a jó értelemben mondom, hogy tehát nem újsághirdetés, vagy nem tudom, ilyeneket kellett feladnunk, amit szerintem a mai napig nem is történik, meg hála jó Istennek. És akkor ennek aztán persze már országos híre is lett, úgyhogy hál' Istennek a mai napig is távolabbról is jönnek annak ellenére, hogy az országnak itt a csücski benne vagyunk. Azok a családok, akik fontosnak tartják, hogy a gyerekeik zenét tanuljanak, és szerencsére nagyon sokan vannak így, viszont az alapműveltséghez hozzátartozik, hogy valamilyen szinten az ember foglalkozzon zenével. Miben jelentett a ti iskolátok alternatívát a klasszikus zeneiskolával szemben? Tehát az, hogyha egy szülő úgy döntött, hogy a gyerekét zenére tanítatja, mik voltak azok az ismérvek, ami miatt hozzátok fordultak, nem a állami zeneiskolához? Miben más? Elsősorban a könnyű zenei beállítottságot. A rockerek vagyunk, de a könnyű zenét azt egy ilyen gyűjtőfogalomként mondom. Szerintem az az első számú. A másik talán az, hogy személyre szabott. Tehát azt figyeljük, és én ezt a mai napig is tartom, hogy éppen milyen beállítottságú. Ebbe beletartozik a lelki beállítottság is, sőt talán a számomra az a legfontosabb, és azon meg nyilván az ideje, a napirendje, képességei, nem a tehetséget mondom, mert minden fejleszthető, hanem hogy találom meg azt az utat hozzá, hogy ezt az egészet megszeresse, és azokra a kis tananyagokra tudjon építkezni. Talán ezt érzik az emberek, vagy ennek lehetett híre. Ennyiben érzem én a különbséget. Nem az van, hogy most szeptembertől júniusig nekem ezt a tananyagot 6. haszakad le kell adni, hanem tudom figyelni azt, hogy ami persze nem azt jelenti, hogy mit tudom én kaszinózunk, mert éppen a gyermeknek olyan kedve van, de ha látom, hogy megrekedt valamilyen oknál fogva így a folyamatokban, ennek nagyon sok összetevője lehet, akár otthoni problémák, nem tudom, kamaszodik, annyi minden van, vagy éppen csak szimplán fáradt, akkor megpróbálom az ő éppen adott kis dolgaihoz igazítani a tananyagot, és hogyha egy kicsivel tovább tart, mint amúgy tartana, akkor így jártunk, de akkor is meg lesz, csak kicsit odébb. De aztán lehet, hogy éppen egy jó periódus csipel, akkor meg nem is gondoltam volna, hogy abban a rövid időben ennyit tudunk ugrani. Szerintem ebben rejlik, vagy ebben lehet a különbség. Nem vagyok benne biztos, mondom, mert nem látok annyira bele, hogy amarra hogy tanítanak. Egy biztos, hogy én így. A Petire egyébként jellemző, hogy mindig tele van tervekkel, meg ötletekkel, és saját maga úgy fogalmazta meg, hogy ő szeret előre menekülni. Hogyha van egy helyzet, hogyha mondjuk valami nehézség is van, akkor ő nem visszafogja magát, hanem előre menekül, és gyakorlatilag a dolgok úgy alakulnak, hogy igazolják az ő döntését. Ez is egy olyan döntés volt, vagy kinőtte magát az iskola helyileg itt, amikor az Ógabonatéri létesítményt megnyitottátok, plusz még ugye csatlakozott ehhez egy hangszerbolt is, ami óriási dolog, hogy egy olyan közegbe tudnak tanulni a gyerekek, hogy valódi hangszereket látnak, nem is hátratett kézzel, hanem megfoghatják és megüthetik, hogy kézbe vetik. Hogy ez hogy történt, amikor az a bázis kialakult? Hát abszolút így történt, tehát tulajdonképpen tényleg kinőttük ezt a helyet, de egyébként ez igaz, tehát a Peti ő nagyon tud. Ami jó, ilyenekbe kiegészítjük egymást egyébként. Nem azért, mint hogyha én fékeznék. Peti elindul, mi meg a Bodoki Peti kollégával próbáljuk lekövetni, és ez meg a mindennapi feladatokat így ilyen formán leosztjuk. Na még akkor visszamegyek, volt egy szintugrás, hogy a Peti egy idő után, mikor itt elkezdtük, akkor elment, felkerült Pestre úgymond, tehát úgy már zenészként, tehát egy csomó olyan produkcióban játszott, hogy nagyon ritkán jött haza. Igen, a 2000-es évek elején. Így van. De mindegy, lehetne sorolni, nagyon színházas munkák, így van, és akkor
viszonylag keveset, vagy 2 hetente, jó, ha 2 hetente hazajött, és éreztem, hogy sokan vagyunk már ahhoz, hogy csak egyedül legyek itt a mindennapokban, és akkor mondogattam a Petinek, hogy nagyon felbesdültünk. És akkor rövidesen hazajött, hát nem csak ez, hanem mindegy, úgy rendezte az életét, részese lett a mindennapoknak, sőt, igen, abban az időszakban csak hétvégén tanítottunk. Tehát még ezt úgy kell elképzelni, hogy 5-10 emberről beszélünk. Igen, és egyre nagyobb igény lett arra, hogy és tudtuk hangszert szerezni a gyermeknek, mert hát azt sem tudjuk, hogy igen, ez is egy olyan kapcsolódó pont lett az oktatáshoz, hogy a kereskedelmi oldalt is erősíteni kellett. Egy épület együttesbe sikerült aztán leköltözni, ami azóta is hál' Istennek komolyan és jól működik, jó adottságokkal bír, még nagyobb ugrás lett, az iskolákból jönnek oda a gyermekek, hát nem itt vagyunk egyébként egy gyönyörű környezetben, de hát azért valljuk be itt a hegytetőn, azért nem voltunk annyira szem előtt, és ez sokkal komolyabb vonzás, vagy hát még nagyobb bázis lett belőle. Szerinted mennyire jelent Sopron kulturális életében tényezőt a Hoffer suli, meg a ti tevékenységetek? Azért a 30 év távlatából vannak olyan híres dobosaink, akik azért itt kezdték. Kitaláltátok ti a Ritmusfesztivált, aztán a Roland Connect, a Sopron zenét, hogy ezek olyan kulturális események, ami hihetetlen sok embert mozgat meg. Nem csak a színpadon volt rengeteg gyerek és az ő hozzátartozóik, hanem tömegek. Talán beszélgetés legelején említettem, hogy van, ami túl is szárnyalta azt a dolgot, amit az elején gondoltunk. Na, például a Sopron zenél ez például az volt. Azt tudtuk, hogy az egyéni hangszeres oktatáson kívül, hogyha csinálnánk közösségi dolgokat, az még jobb lenne. Ez a Sopron zenélben olyan szinten csúcsosodott ki. Néhányszor volt, hogy még bevallhatom férfiasan, meg is könnyeztem a dolgot, mert olyan emberi energiák vagy kapcsolatok teremtődtek, amire nem is gondoltam volna, hogy idősebb, már profi zenészek kezdtek el jelentkezni, hogy ők is szívesen részt vennének benne, azon túl, hogy a kicsi gyermekektől a középkorosztályig esetleg szülőkkel, nagyszülőkkel együtt egy színpadon zenélve, próbák meg, az egész, ami hozzá tartozik. Tehát ez egy olyan akkora élmény volt, amire én, így, aki hétköznap teszi a dolgát, nem is gondoltam. A zenélésen túl még ez még valami olyan nagyot adott, hogy ezt nem is gondoltam volna. És ezt sikerült úgy színpadra tenni, hogy még kritikusabb szakmabeliek is megdicsérték. Mindenféleképpen meg akartam kérdezni tőled, hogy ez a 30 éves tapasztalataidat figyelembe véve, szerinted bárkit meg lehet tanítani zenélni? Hát aki nyitott, igen, befogadó legyen. Ne én mondjam meg neki, hogy figyelj, de, hanem őt érdekeljen. Legyen egy pici szorgalma, használja az eszét is hozzá mellé, meg még le is ül és gyakorol, akkor mondom, a tehetséget simán ki lehet váltani a kőkemény gyakorlással, odafigyeléssel, szorgalommal. Azt szokták mondani, hogy a barátság meg a munka nem fér össze. Nálatok ez a Petivel hogy működik? Volt valaha feszkó? Vagy nem. Már? Szerintem komoly feszkó biztos, hogy nem. A közös értékrend, a barátság, az mindig mindenen túl, meg a zeneszeretet, az mindig túllendített a nehezebb időkön. Nem a klasszikus értelembe vett munkának fogjuk ezt fel, hanem annyira szeretjük is egymást, barátként, emberként, de ahogy az beszélgetés elején volt, hogy ez családilag is így van, szóval nem csak kettőnkről szól ez az egész. A zenélést sem munkaként éljük meg, úgyhogy igazából ilyen szempontból abszolút szerencsésnek mondhatjuk magunkat. Ennyi. Légy üzenjél valamit a Petinek oda. Hofi Petinek? Imádom, szeretem, és még remélem, hogy még legalább minimum ennyit tudunk közösen véghez vinni. Köszönöm szépen. Én is.